Sziasztok srácok, most egy alkalmazást hoztam el, ez a Temu. Már használtam többször is, csak még tudtam videót csinálni róla. Szóval most nézzünk. Beírom, hogy fura dolgok. Fura dolgok. Na. Úristen. De nem ijesztőt kértem, hanem fura. Ez mi? Úristen. Amúgy tenni is fogunk be, csak nem ilyen borzalmas cuccokat. Le fog szerintetek tiltani a YouTube? Nem tudom. Úristen. Akkor inkább fura cuccok. Úristen. Ilyeneket miért kell? Fúj. Úristen, hát ez még parább. Amikor biztos ilyen lenne, pontosan ez lenne. És ez pontosan ez lenne az ágyom mellett. Tuti, tényleg megijednék. Ez mi? Jaj, úristen. Látszódik a kukia? Pokipár. Egy kicsit, hát... Nem veszek meg ennyit. Na, ez kell. Mi? Várjatok, mert tettem meg pár cuccot. Csak ki kell törölni őket. Hogyha bozisok van, akkor az fog veletek történni, hogy ki kell választani. Igen, ott a nő. Úristen, megőrültek a többiek. Ilyen miért kell? Kell egy ilyen? Kell? Szerinted kéne egy ilyen? Szerintem nem, szóval nem. Na ez. Amúgy igaziból ne igyatok Prime-ot, mert vannak benne ilyen mérgező anyagok, amik nem jó a testnek. Nem tudom beszélni. Ezt ki akartam próbálni, szóval. Vegyes szín. Vegyes. Úristen, ez terhes? Itt a macska közben a szobába. Ja, akkor folytathatjuk a Temut.